Szevasztok, itt van velem Kanonbal. Hellosztok! És most bemutatjuk a szervert, ugye egyből a spawnon. Ha rájöttek erre, akkor ugye írja a fontosabb dolgokat. Rangok meg szabályok merre találtok meg. Nem fogjuk most elmondani, bár oda mehetünk. Jó, igazad van repülve. Ez jó, hogyha elolvassátok, itt van kiírva minden. Azért ne bújj bele. Csak így menj végig rajta. Nem nagy tudsz. De ez még bővülni fog, szóval. És akkor, hogyha azt is megmutatod neki, akkor most menjünk át a rangokhoz. Ugye itt ki van írva egyből az információ. Csak közben itt van a konfigos előttünk. Még egy táblát kiadtál. Ugye rangnak alapból a tag, van a VIP, Elite, Király, jó VIP, Isten, Diktátor és Admin. Plusz ugye a megszerezhetők. Gyere! Akarod, akkor elmondhatod, hogy ez a két szobor miért van itt? Hát, hogy istenítsük magunkat. Igen. És akkor most remélhetőleg nem fogok lefagyni. Akkor nem fagytam le, oké, tépészetsz. Na, itt ez a warpok, ugye ami spawnon táblára ki is van írva. Itt megtalálta az összes egyelőre meglévő warp. Kivéve az event warpok. Ugye az a warp eventeken van. Vannak telkek, van fatelep, minden, ami kell. Most igazából eventeket nem mutatnám be, de egyébként a temetőben már vannak úgynevezett eltemetettek, vannoltak. Ja, rendőrség. Vagy teleport. Na, ugye itt azzal, hogyha megnyomod ezt a gombot, akkor ugye kiírja, hogy mit csinálhatsz, és hogyha bármilyen gondod van playerekkel, bedobod a könyvet, és aláírott könyvet, és mi megpróbáljuk megoldani a dolgot. Mit kéne megmutatni? Ja, van piac, hát csomó event, akkor telkek. Nem fagytam le. Itt van egyből egy én telkem, nem befejezett házzal. Ez nem tudom ki. Tényleg, akkor neked még nincs is telked, ez Ákosi. Hát, ja. Lesz egy hotel, amit közösen építünk 4 telekre. Csak nem tudom hol van. Tévész. Jó, hogy ez ilyen közel van, értem? Ugye itt lesz egy hotel, bérelt a szobákkal, ugye ne kérdezzétek, csak akkor vehető ki egy szoba, hogyha admin fönt van. De hogy admin tulaj. És hát ugye hozzáadunk a telket, de hogyha egy blokk is eltűnik, akkor mindenkit előveszünk, és hát vagy mindenki jaj, vagy mindenki van. Nem, mindenki van, azért nem, de mindenki jaj, amiben nem vallja, az az egy. Nem menj be a házamba. Mindent háza jó van. Valamit még bemutatni, ja, jó, mindjárt már mutassuk be a warp eventek. Nem fagytam le most sem, nagyon jó. Ugye most van még egy-két event, aminek most nincs kint a warp táblája. Saját készítésű eventek is vannak, azt az accentust. Azért beszélhetnél te is. Ugye most emellett még van vagy 4 event, amit még nem tettem a táblára. Mert most is építjük, ugye. És hát most ebben a pillanatban nem. Amúgy igen. Ugye ezek közül a Creeper Games, a sejtkészítés, ami
amiről több információt is most elmondok, méghozzá úgy, hogy oda tépézem akit. Oké. És ugye ez a Creeper Games, ez ugye saját készítős event, azért beszélek róla többet. Itt az a lényeg, hozom majd az utat, akkor betesszük egy chestbe és feltáblázzuk, szóval nem fog elveszíteni. Itt annyi a lényeg, hogy ez a glowstone 15 blokk vassasságú, alatta pedig láva van. Nem vagyok benne biztos, hogy 15 blokk körülbelül annyi. Alatta láva van, és ugye egy gomnyomással az összes dispenserből kiesik egy-egy creeper. És ugye a eventnek annyi a lényege, hogy a creeperök ugye robbangatják alattára a izoklet és ne es le a lávában. Maradj utoljára. Nagyon szépen belelátszódik, hogy kilép, mindegy. Akkor még a warpok közül, amit érdemes mutatni, az a fatelep, hogy mekkora, hát a nagyságban ez akkora, hogy hetente tesszük újra, szerintem nem is kell többször. Tépéz rám vagy valami. Ja. Ma itt vagyok. Tehát ez 150 blokk mély. Mindenféle fából ugye 60 ezer van. Jó, ez hazugság volt, mert hogy a nyírfából és a tölgyfából 63 ezer, a fenyőfából és a trópusidóban 60 ezer, ugyanis sikerült egyel elméleteznem. És hát ugye itt egy borzalmasan csúnya fa. Akkor amit, hát, még úgymond érdekesebb, az a temető. Mert van temető. Ugye ékezetet nem írunk warpokba, mert adminok között van olyan, aki nem Magyarországon él és nincs neki ékezete. Éges igen, a rögögös kiírások. Nem is egy. Szóval mindegy. Ugye eddig 6 bannolt van. És hadd mondjam el, könnyen ide lehet kerülni. Tehát, hogy kétszer szólok, utána ban. Van még warp piac, ez még nincs befejezve. De már el van legalább kezdve. Ugye itt vannak ilyen helyek, bérelhető helyek. Hetente $200. Itt még lesz több. És ugye itt még lesz ilyen több ilyen fusz, mi ez? Mondja a nevét. Stand. Nem, itt van leírva, de nem ám azt hiszem. Ez a szerver korával, tehát hogy első hónapban ez $200 lesz, utána egyre több. Tehát hogy minél több ideje a szerver, annál nagyobb lesz az ár, mert ugye annál jobban gazdagok az emberek. És egyébként még ami nincs kész, de most meg is csinálom. Az a szabad. Még egy fontos információ, az egész szerveren van PvP. De Keep Inventory mindenhol lesz kivéve event mappon. És tépézz rám aki. Itt lesz a szabad. Tehát ez lesz a szabad, most pont ebben a pillanatban kreáltam a világot, és lesz majd még egy vadon, ahol nem lesz Keep Inventory, ugye event mappon és a vadonban nem lesz Keep Inventory. Tenkeken mindenhol máshol lesz Keep Inventory. Ugye ez a egész szerveren PvP van, ez addig lesz, amíg nem tudjuk megcsinálni, hogy csak bizonyos helyeken legyen PvP. Ez hogy eredetileg az egész event mappon se kellene PvP-nek lennie, de majd még lesz. Most majd szerintem még videó nem sokára. Egyelőre ennyi. Sziasztok! Szevasztok!